Az SSRI-nek nevezett antidepresszáns csoport 3 legjobban fogyó szere, a Prozac 1817 lehetséges mellékhatással, a Zoloft 2194-jel és a Paxil 2497-tel. Érdekes módon mellékhatások között ott van azoknak a tüneteknek a súlyosbodása, amelyeket a szer állítólag kezel. They cause depression. They cause suicidal tendencies and ideologies. So they cause a lot of the very exact symptoms that they're supposed to be correcting. They're being treated for depression with a product that's going to create depression. They're treating for a psychosis with something that's actually going to create or has the potential of creating a psychosis. A nem tipikus antipszichotikumok a tudatmódosítószerek egyik legújabb fajtája, és főleg bipoláris zavarra adják felnőtteknek és gyerekeknek. Hangulatstabilizálóknak is hívják őket. Jól lehet csodaszerként jöttek ki, állítólag kevés mellékhatással. E szerekről azóta azonban bebizonyosodott, hogy elhízást, cukorbetegséget, szívkoszorú érbetegséget, izomrángást, hasnyálmirigygyulladást és delíriumot okoznak. Bár az új antipszichotikumok eredetileg csak skizofréniás felnőttek kezelésére voltak elfogadva, egy 7 éves időszak alatt a gyerekeknek írt vények száma 5-szörösére nőtt, 2,5 millió receptre. És ennek a gyógyszerezésnek súlyos következményei vannak. You know, I've seen kids who have had significant weight gain on some of the antipsychotics, where they were pre-diabetic. You know, they've had changes in some of their cardiovascular functioning. So there are potentials to really damage the child's health. When you get drugs that you're giving to kids that we know cause extreme weight gain and attack the liver, attack the kidney, that have long-term results, these children that we're giving them today, this medication, we may be doing, kidney dialysis for in 10-15 years. És nem csak a gyerekekre van káros hatással. A becslések szerint a tudatmódosítószerek az USA-ban évente több mint 16 000 közlekedési balesetet okoznak, és ez a konkrét tanulmány csak a 65 évesnél idősebb vezetőket vizsgálta. És mi történik, ha megjelennek ezek a nem kívánatos mellékhatások? A pszichiáter általában egy újabb szert ír fel. It's called polypharmacy. It's just adding additional, if the first drug doesn't work, you add a second drug. If you have an adverse side effect from a drug, then you add another drug to deal with the adverse side effect. And then let's say they start an antidepressant and now they can't sleep. So in order to counteract that, they'll be given a sleeping pill. Then a tolerance builds up. So they might now need another drug because they're now at a tolerance level of the first drug that it's no longer creating the, quote, expected or helpful result. It's not uncommon to see people 5, 6, 8, 9, psychotropic drugs. And there's absolutely not a shred of research that supports that these drugs can be used safely and effectively in combination. Vegyük a tardív diszkinéziát, amely egy teljes egészében a tudatmódosítószerek okozta mozgási zavar. Az 50-es évektől kezdve 20 éven át a pszichiáterek nem tájékoztatták a pácienseket a tardív diszkinézia és az antipszichotikumok, mint a torazin és a haloperidol kapcsolatáról. Mire bevallották, ezrek nyomorodtak meg maradandóan. Még ma is 73 000 idős felnőttnél alakult ki tardív diszkinézia, valamint további 61 000-nél Parkinson-kór. De ezek a szerek távolról sem képeznek kivételt. Most már olyan jelentések kerülnek napvilágra, miszerint a mai nem tipikus antipszichotikumok és antidepresszánsok, mint például a Zoloft, széles körben okoznak tardív diszkinéziát, néha már néhány hónap alatt. De a pszichiáterek és a gyógyszeripar továbbra is vitatják ezt a terhelő bizonyítékot, és folytatják a szerek használatát még gyerekeken is. Ám minden ilyen mellékhatás közül valószínűleg az akatézia nevezetű belső nyugtalanság a legborzalmasabb. These drugs can cause something called akathisia, which causes people to become very agitated, and actually a little nuts, a little off balance.
and they'll do things that they never would have done before, things that are totally out of character. This is a normal person without any history of auditory hallucinations, and all of a sudden they'll say there's voices telling them this is the only way to stop the pain, this is the only way is to kill themselves. Had patients tell me that they never, ever, ever had one single thought about suicide in their entire life until they started on the drug. A becslések szerint az SSRI antidepresszánsok fogyasztóinak 10-től 25%-a, azaz közel 7 millió amerikai tapasztal meg akatéziát. A pszichiátria diagnosztikai és statisztikai kézikönyve beismeri a kapcsolatot a tudatmódosítószerek, az akatézia és az öngyilkosság között. Ezt alátámasztják a statisztikák. A lakosság körében az átlagos öngyilkossági arány kevesebb, mint 11 a 100 000-hez. De minden 100 000 SSRI szedő között 718 öngyilkos van, az arány 65-szörös. Ennek ellenére a pszichiáterek és a gyógyszergyárak nap mint nap azt mondják, hogy ezek a szerek megelőzik az öngyilkosságot. Mit higgyünk hát el? Kezdhetjük a gyógyszergyárak orvosoknak szóló figyelmeztetéseivel. Vagy az Effexor nevű szerrel kapcsolatos nyilvánosságra nem hozott adatokkal. Vagy az FDA saját statisztikáival a Prozacról. Vagy a brit parlament jelentésével a Zyprexáról. Persze nem mindenki követel öngyilkosságot, de a többi óriási mennyiségű mellékhatás is iszonyú lehet. The medication that the psychiatrist prescribed me made me feel awful. Constant headaches, constant nausea, wanting my skin to turn inside out, just feeling like bugs were crawling all over me all the time. It made me feel like all slow and like sluggish and stuff. Like, and when somebody would ask me something, it would kind of like take a minute, like, what? These drugs have affected my heart. They have affected my liver. Weight gain one time, hit like 40 pounds. These thoughts come over me like I wanted to kill I wanted to really hurt somebody. It just sucks all the life out of you. So you're like a body, like a machine. I didn't want to live. I didn't have the desire to live. I felt miserable. You just can't live, you know, you'd just rather die. Because there's no living when you're hallucinating every day. I actually tried to commit suicide with my psych meds. At some point when you realize that you are really just existing, you're not living, at some point you realize you need to take the risk to get off. De mi van azokkal, akik azt mondják, hogy ezektől a szerektől jobban lettek? Hogy ezek a szerek életmentők, amelyek előnyei túlszárnyalják a kockázataikat? Valóban biztonságosak és hatékonyak számukra? So what ends up happening is that someone feels good for a while, and then very often they have to have their dose increased, and then they feel good for a while, and then they might have to have it increased again, or maybe they'll switch agents. So it's that kind of a story if you're not actually getting to the root of what's going on. I think the research is pretty clear that then all of a sudden starts to change, and you start to have a supersensitivity to being depressed, in which case then they become more depressed, and then they're chronically depressed. Bőséges bizonyíték van arról, hogy ha rövidtávú mellékhatások nem bánnak el az emberrel, akkor majd a hosszú távúak megteszik. Psychiatric drugs are toxic to the body. They do build up in the body and add to the body's reserve and reservoir of toxins that will suppress the immune system, and the body will try and fight them as foreign objects. If they're on these medications for years and years and years, I mean, one of the things that we know about adults and some of the, you know, for bipolar and schizophrenia is that they're dying at younger ages, and these are adults. So if we're starting this you know, medication approach with young kids, you know, what is their life expectancy going to be? No one's really examined it or is looking at the big picture, which is what's it really do to a society with a proliferation of mood-altering, emotion-altering, or blunting in a society at large. And I think we're going to really see a huge increase in violence and suicide and a lot of bizarre behaviors that we haven't seen, because for a very short period of time, only in the last 60 years, have we really started, you know, medicating, intoxicating our brains with these incredibly toxic substances.
A jelentős hosszú és rövid távú mellékhatások nagyon is valós lehetősége, bárkit komoly habozásra kellene késztessen a tudatmódosítószerek szedését illetően. De mi a helyzet azokkal, akik már szedik őket, és akármennyire próbálkoznak, nem tudják abba hagyni?